Egyenesen Mária gyűdről érkeztek a zarándok motorosok. Pécsen a Barbakán várfal előtt jöttek fel, majd a Székesegyház magtár felüli oldalán gurultak le a bazilika elé. A motoros zarándoklat a pálosrendi szerzetes Boton testvértől ered. A szerzetes mindig szeretett motorozni, maga köré gyűjtötte a hasonló sportágat kedvelő embereket. Így kezdődött pár emberrel, de több mint 10 évvel ezelőtt, és valahogy szimpatikusak lettek további sok embernek, és akkor megjelent egy honlap is, a pálos honlapon egy ilyen írás, hogy akik elfogadják a pálos szemléletet, azok jöhetnek. A rendszerváltás előtt ki volt zárva az egyház az emberek hétköznapi életéből. A déli végek motorkerékpálosainak fontos, hogy napjainkra már ez másként van. Az egyház is részt vesz a szabadidős tevékenységekben. Ez egy szabadidős eltölt, és egyedül is ugyanazt érzem, mint közösségben. Itt a közösség adja a lényeget, hogy azonos világnézeti platformon vagyunk, és evangelizálunk azzal, hogy megjelölünk, hogy motorkerékpáloskon benne van a pálos jelző, és akkor hogy kerül ez ide, úgyhogy mi keresztény motorosok vagyunk. A déli végek motorkerékpálosai a pécsi állomáson egy tárlatvezetés keretében megtekintették a püspöki palota kincseit, majd a pálosokat látogatták meg, aztán irányt vettek hosszú hetény felé. Este Pécsen megnézték a Havihegyi templomot a mandulafával együtt. 10. alkalommal rendezték meg motoros zarándoklatukat a déli végek motorkerékpálosai. A 3 napos zarándoklat Mária gyűdről indult, és oda is tért vissza.